Hello, sziasztok, üdv mindenkinek! Üdvözöllek benneteket a csatornámon. Ez az USA Canada Camion YouTube csatorna, én Laci vagyok. A mai videót Denverből kezdjük. Coloradoba vagyunk. Ablakos melót csinálok, 2 lerakom van, ez volt az első itt Denverben. Itt voltunk már, videó is volt róla, azt hiszem. 2 ablak volt, kb. 5 percig tartott az egész macera. Most átmegyünk Glenwood Springsbe, arról is volt már videó. Viszont a hegyes videó, át kell menjek a I-70-esen keresztül a hegyeken, 7000 láb. Az a videó nem sikerült valami hűde-hajde, ha jól emlékszem. Úgyhogy most megcsinálom még egyszer, a másik irányból fogunk menni. Ja, akkor mindig úgy jöttem, hogy nyugatról jöttem kelet felébe, Denverbe. Ez volt az utolsó, ahol végeztem. Most itt kezdtem, úgyhogy most megyünk a másik irányba. Úgyhogy fog innen kimenni, azt még nem tudom, mert a pálya itt még mindig le van zárva. Ha emlékeztek a 7 lerakós videóra még annó nagyon régen, tavaly, akkor itt végeztünk vele. És le volt zárva a pálya, hát még mindig le van. Mert valahogy majd csak kiukadunk itt megy mellettünk a 70-es. Csak ki kellene lyukadjak valahogy nyugat felé, ennyi a történet. In 300 meters, turn right on Dahlia Street. In 200 meters, turn right on Dahlia Street. Itt akar átfordítani, vagy elfordítani, de ezt tudom, hogy itt szerintem le van zárva. Aztán nem biztos. De mindegy, is bejön a vonat. Hát kimegyünk ott, ahol bejöttem. Nem valami üdehaj, de egy széles utca, de ott legalább tudom, hogy lehet menni. Aztán valahogy csak rákeveredek a 70-esre. ...271 km egyébként Glenwood Springs. Tehát ez a 271 km fönn a hegyekben. In 1 kilometer, turn right on Colorado Boulevard, CO2. Szóval itt még akármi lehet, hó is akár. Lakópihenővezet. In 200 meters, turn right on Colorado Boulevard, CO2.
Kimehetnék jobbra Kisipből, de nem akarok kifordulni. Mert ezek úgy jönnek itt, mint az ökrök, és nem tudom, hogy hol lesz nekem a lehajtóm. Talán most. Ott itt vakarásznak, de már mondom, tavaly itt voltam, mikor voltam itt, tavaly télen. In 600 meters, take the entrance to the right on I-70 West US 6 West US 85 South. És azóta itt vakaróznak. In 400 meters, take the entrance to the right on I-70 West US 6 West US 85 South. És persze elbasztam. Jó, hogy a kis csaj beenged. Nem íznek kell menni, nem vesznek. Köszi! Ez lesz a jó. Legalább nincs lezáró. Nincs kóbászolás. Continue on this road for 259 kilometers. Előttünk a hegyek, ezt fogjuk megmászni majd. És ezeknek a hegyeknek a túloldalán van a lerakó. Ma már megvan a fölrakóm is. Hát nem biztos, hogy ma már odaérek, mert egy teljes rakományablak van, mert elég sokáig tart, míg leszedik kézzel. Úgyhogy nem biztos, hogy olyan gyors leszek, hogy elérjem még a felrakót. De mindegy, mert holnap reggel, ha megrakok, péntek reggel Edmontonba vagyok vele. Úgyhogy ezt megelőzöm, ezt a lakókocsist, meg ki tudja, mikor húzófutó jár még itt a kanyarba rám húzza. Semmi kedvem, hogy összetörjön bárki is. Szóval péntek reggel Edmontonba vagyok, lerakok, hát remélem, hogy lesz valami vissza Winnipegbe. Még pénteken nem kell ott tölteni a hétvégét, de hát ez... A pénteki felrakók ezek mindig neccesek. Pénteken már nem akar senki se dolgozni. Megérkeztünk az első nagy dombokhoz.
Nem tudom, hogy megelőzhetem-e, mert ki volt téve, hogy nekünk csak a jobb oldali sávba lehet menni, és az elvileg előzni tilost jelent. Ha így megyünk, ez 270 km, igen hosszú lesz. Nem tudom, miről beszélek, 270. Mondok egy magasságot, 2236 méter, és még mindig felfelé megyünk. És ez még nem a teteje. Ilyen láncellenőrző pontok vannak 500 méterenként szinte. Tény is valahogy nem vicces lánc nélkül. Chain Station, ki van téve. Ilyenkor nem igen kell bemenni szerintem. Nem tudom. Lényleg el ott a jobb oldalt. Gondolom, hogy ezzel az idiótával egyszer fogunk odaérni, és utolsó pillanatban fogunk végezni. Úgy látom, hogy itt egyelőre azért tavasz van. 7 fok. Nem olyan rossz, süt a nap végül is. Az a lényeg. Pedig esőt mondott.
ott. Tegnap megnéztem, még tegnap estére még azt mondta, hogy ma esni fog. Lehet később délután valamikor, nem tudom. Az már engem nem érdekel. Fölfelé Edmontonba az ismerős úton megyünk így 15 felfelé, Idaho Falls, Butte, Sweetgrass, Calgary és Edmonton. Montana reméljük, hogy jó lesz, még lehet arról majd nyomok egy videót. Láttam, posztoltátok, hogy Magyarországon is esett, meg Angliába. Meg van őrülve az időjárása. Elhúszor ez az út. Ide május 31-ig írja a láncolást amúgy. Láncnak kell lenni nálunk. Bánom, hogy ilyen könnyű a rakomány most. Virágfölddel elég lenne így feljön. Az őshonosok azok tolják neki, ami a csövön kifér. Elment a hó teljesen itt. Egyenlőre 2300 méteren vagyunk.
Prépasz volt, zárva van a mérleg. Én kaptam egy bypass-t. Itt van lent amúgy jobb oldalt. Fújdogál a szél kicsit. Még így kevés idővel, kevés rakománnyal is, csak 70-nel bírok fölfelé menni. UPS-es gondolom, hogy üres. méteren vagyunk most per pillanat. Vizem azért ment fölfelé rendesen. Gondolom be van kapcsolva a ventilátor, csak nem hallatszik, mert a Kenworth-nél ilyenkor már ordított, azt tudjátok. Vele hallatszott. Már az hűtött is amúgy. Az bekapcsolt, mindegy volt, milyen emelkedő. Lehúzta a hőmérsékletet, a vízhőfokot. 1-2. Hát ez nem igen.
2800 méteren vagyunk, és 8 fok, nem rossz. Nem rossz. Főleg mondom ahhoz képest, hogy azt mutatta, hogy esni fog. Majdnem 3000 méteren vagyunk. Ránc felrakó övezet, jobb oldalt mellettünk. Elértük a 3000 métert, 3002 méteren vagyunk most. Lassan felérünk a csúcsra. Ha jól emlékszem a múltkori útból, amikor itt voltam, 7000 láb, ez olyan 3000 méter körül, 3017, 19, 22. Aha. Na, szerintem itt a csúcs 3060 68 3068 méter 70.
átléptük a 3100-at, úgyhogy még mindig felfelé megyünk, pedig nekem úgy látszik, mintha lejtene. Már érzem, hogy nem akar menni. Szegényként. Már azért ilyen magasan az oxigén se olyan dús a motornak. Ezt azért már szerintem észreveszik a belső égési motorok is. Ez 152. Repülési magasságon vagyunk szintén. Ez az Eisenhower Edwin C. Johnson Memorial alagút. Emlékalagút. És megállították a forgalmat valamiért, nem tudom, hogy miért. Na, 3327 méteren vagyunk, és figyeltétek a táblát, akkor a 11.000, mit tudom én, 20 láb, vagy valami ilyesmi volt kiírva. ...1973-ban épült az alagút, és látjátok Eisenhower Tunnel. És ide már nem kell a napszemüveg. Törlöm nektek az ablakot, mivel nem sokat ér szerintem. Nem jó ez az olcsó ablakmosó, ez nem olyan jó. Steep grade ahead, trucks use lower gear, ami annyit tesz, hogy lefelé fogunk menni, és ne engedd el a kamiont. 35 km, 35 mérföld/óra speed limitünk majd lefelé, hát ez érdekes lesz. Ennyi volt az Eisenhower Tunnel. Figyelj a kövekre és a vadállatokra az úton. 7%-os lejtőjön. 7 mérföldön keresztül.
Köszönöm a motorfék. Szemben már gyűlnek a felhők, nem azért mondom. Igyekezni kell tűnni minél hamarabb. Szembe egy ilyen kamionos menekülő rámpa van, ha esetleg elszállt a féked, akkor oda szembe szépen be lehet robogni, aztán a kavicságy megfog. Hát nekem még nem kellett használni a féket, hál' Istennek. Egyszer csak belelassítsak egy kicsit. Elengedte az olajat, vagy nem tudom mit. Na hát itt már eléggé el van borulva. 137 km még a lerakó, az már nem a hegyekben van, és hát hegyekben van, de nem ennyire a hegyekben, hegyek lábánál inkább. Igyekezni kell, hogy még átérjek. Bár esőt mondott, de azért itt a hegyekben ez könnyen hóra fordulhat, nem tart sem eddig. 8 fok van. Idén már nem akarok havat látni. Az idei télen már nem akarok havat látni, hát majd még lesz majd decemberben. De az még odébb van, addig még van egy nyarunk. Tavaszunk, egy nyarunk, meg egy őszünk, ha minden jól megy, és nem kavarodik össze. Tegnap már volt részem egy kis nyárba is, mert Nebraskán keresztül 31-32 fok volt.
közelítőt kaptam. Jó, na látjátok, kezd is esni, ahol valami szállingóz. Lassan végére érünk a hegyeknek, úgy gondolom. Van itt egy 7 mérföldes lejtő, szerintem ezzel már le is megyünk helyjel közzel, majdnem tengerszintre. 45-ös truck speed limit van. Jobban megmaradt a hó, mint a másik oldal.
nem tudtam bemenni. Talán azt hiszem, hogy hivatalosan is leértünk a jegyekből. Mindig magasan vagyunk, de szerintem innét már tényleg csak lefelé ereszkedünk. Megjött a szél. Van még 80 km hátra Glenwood Springsig. Glenwood Springs még fél órányira van kb. A mai videóban ennyi fért bele, elköszönök. Idáig végignézted, nagyon szépen köszönöm. Dobjál rá egy lájkot, ha tetszett, vagy kommentelj, ha volt valami probléma a videóval, nem tetszett valamiért.
vigyázzatok magatokra, vigyázzatok egymásra, figyeljetek oda az úton. Ne dobáljátok kavicsal a repülőt. Ez nagyon-nagyon fontos. Gyertek fel a Facebook oldalra, és a Kanada Kamionnal, vagy az Instára Laci.ca. Szél az fúj, mint az őrült. Most is belehallatszik. Itt lerakunk, aztán ennyi volt már a műsor, szerintem nem igen fognak, dél van, lassan, vagy dél lesz, mire odaérek. Nem igen fognak már, nem igen fogom már elérni a felrakót. Meg is rakjanak, de hát majd reggel azzal kezdünk. Aztán tűz. Jobb oldalt, mert ez a tipikus kolorádói látkép. Ezek a vörös sziklák. Elköszönök, jók legyetek, viszlát a következő videóban. Sziasztok!